Na jó, itt jártunk, elvileg ezen a folyosón kellene keresztül mennünk. Így van. Mi fog történni a továbbiakban? Ez alaksorrész? Oh. Now everything is ready. We can go to the bathrooms. We can go along that narrow corridor in the kitchens. We'll meet her in the showers, yes. Zuhanyzó. Hát, hogy erre? Ah. Erre kell egyáltalán jönni? Nem tudom. Ezek mik? Ezek a nevek? Ezek mindazok, akik a magyarítást végezték, vajon? Hát ez mondjuk most már ez eléggé ilyen zuhanzós témának tűnik, nem? Everything's ready. Let's get undressed and leave our clothes on the hooks in the changing rooms. Hogy mondod? Le kell vetkőznünk. What the heck? Hol kell levetkőzni? Ja, ott gondolom. Na várjál. Ilyen fehér ruha volt rajtunk most. Megszöktünk volna az elmegyógyintézetből, vagy what? Let's turn the water on now, and everything will be as before. Nyissuk meg a vizet. Mégis hol? Itt látszik is, hogy sokkal kisebbek vagyunk amúgy. Ez nem csinál semmit. Hol nyitom meg a vizet? Ott, nem? Oh. Mindenkit mosdatnak. Fúj. Jézusom. Csá. Hú, de szaggatom, hogy ez az állami elemet. De miért? Amara was everything I could have been. But she no Elszakították longer őket existed. egymástól. I'd have loved to erase everything I did. But instead I always went ahead and did it again. It was my fault, and she disappeared from my life. És elkezdett megbolondulni? Ó, bazd meg. Holy shit. Bazd meg. Mint egy élő halott.
Yes? They gave you injections there, which made your body and soul tremble violently. A whirlwind of anguish and unbearable pain. I lived in terror of the next time. They had taken me upstairs to that ward where no one wanted to go. Tehát az emeletre kell mennünk, megkeresni azt a bizonyos osztályt, gondolom én. Jaj, ez volt az ebédlő. 6 megvan már a 8-ból. 1930. Tapasztalatok. Lekcióról René naplója. Elég sokat megtaláltam már. Új emlékek. Ezek szerint túl vagyunk a játék felén. Jó, itt igazából már nem igen van semmi. Visszamegyünk egészen a liftig. Per lépcsőig. És akkor fölmegyünk, és hát ha több mindent tudunk meg. És itt az emeleten keressük. Let's look for René's room in the slightly agitated ward. René szobáját zárt osztályon. Itt vagy Charlotte, ő most nem érdekel minket. Erre lehet jönni? Nem, ez zárolva van. És akkor talán abban az irányba van. Mert ez az izé, ugye? Igen, ez az. Itt az orvosnak volt. A cuccai irodája így van. De erre nem kell jönni. Radiológia. Isli voltunk már bent. Oh. Gondoltam. When there was too much chaos, they closed all the windows and the door. They turned off the lights, and it was pitch black. Jó, tehát Some people fell asleep. Some others stopped seeing their demons. be kell jönnöm és becsukni mindent. Akkor ez az a szoba. És várunk. Ugye? Let's close the window shutters, the door, and switch off all the lights. We want darkness. Szerintem sötét van, nem? Vagy itt. Hát, ezt annyira nem hiszem. Montefoscoli, December 20th, 1941. Dear Director, could you please let me know how my daughter, your patient Renee T, is getting along? I've written to my daughter several times, but have received no reply. I'm very worried, particularly as I've been ill for some time and have not been well enough to come and visit. Megbetegedett az anyja, és nem tudta meglátogatni. Please kindly let me know when it will be possible for me to bring my daughter home. Your humble servant, Ada T. Bring this letter to the attention of Dr. C so he can assess the potential discharge of the patient. Ezt soha nem kézbesítették, ezt a levelet. Ez nagy valószínűséggel meghalhatott az anyja. Ott szól a zene amúgy a másik szobában. Na, most sikerült, csak nem jó ajtót csuktunk be először. Most adták le a kényszerzóponyt. De fürdették. They gave you a cold shower.
They suffocated you with a sheet. Úristen. Jézusom! They tied you to the bed. They tied me to the bed. A woman died next to me, choked by her own vomit. She was tied down because she wouldn't stop pleasuring herself. I can still hear her death rattle. I screamed, but nobody came. Everybody screamed in there, all of them. It was then I saw the doll, which wasn't Charlotte. No, she wasn't Charlotte. Megszülte a gyereket? Jézusom. Anyád. Fene van most. The past came back to hurt me again. In the loneliness of that crowded ward, he brought it with him. I thought I would never see him again. He'd come to remind me who I was. That's what my mother used to do. That's what I had done. It seems that my life in here was just a repeat of what it had been outside. The doll, the fear, the shame. I'd have loved to erase everything I did, but instead I always went ahead and did it again. 9-es fejezet. Monte Papero? Foscoli, November 12th, 1939. My dear daughter, it is with great sadness that I heard what happened. Your transfer and your sufferings are a cause of great worry for me. It will take time, but you'll see, things will improve. They'll treat you and you'll get better again. I pray a lot, every day. Write to me often and tell me if you need anything. I promise I'll do what I can. Try to be strong. Mom. Érdekes. Na jó. This is the last letter she wrote to me. Miért nem lehet kivenni? Once I was put into this ward, I was overwhelmed by loneliness. After that medical examination, I received no more letters from Mom. Valószínűleg Why meghalt. is that man here? Why doesn't she come to see me? Did I make a mistake? It didn't seem like she wanted to abandon me. Ez szerintem meghalt az anyja. What did I do wrong? I'd like to be able to reply to her again now, to change things. Csak már késő van. Várjál. 4 választási opciónk van. Könyörgünk neki, hogy erre a helyre vigyünk ki. Mert megrémíti ez a hely. Mindent elvettek tőle, nagyon rosszul bántak el, annyira magányos, hogy senki nem vesz róla, az olyan, mintha... Inkább ez nem. Igen, és ha még a barátom vagy, segíts, csinálj valamit. Igazad volt, tudom, én tévedtem, most már rájöttem, annyira szégyen magam, ha tudnád, hogy jó. Van egy félelmem, amit nem értett és szóval. És ott, durva. Inkább legyen ez. Mostantól viselkedni fogok tényleg, mostantól dolgok jó fognak menni, keményen fogok dolgozni, és nagyon jó leszek, oké? Nem tudom, hogy mi történik velem, néha még azt sem tudom, hol vagyok, hogy... Csak azt kívánom, már csak meg... Inkább ez. Perhaps she would have listened to me. Will she reply? Nem tudom. Hát... Gondolom, hogy akkor a izét, nem? What happened? Elakadt a játék.
The letters were sent to the archive. Jó nagy It pillanatra was their beakadt. job to post them. Jó, tehát el kell vinnünk ezt a levelekhez, amit még nem tudom, hogy mára van. Előtte nézünk. Ja, itt erre el lehetett jönni, oké. Gondolom másik irányba. Ezt én megnéztem vajon? Itt mi van? A fürdő. Így van, most akkor a posta részhez kell mennünk. Ami nem tudom, hol van. Szerintem lehet, hogy arra. Nem tudom, hogy nyitva van-e ott az a rész. Jó, nincs kiírva magyarul. Jól megcsinálták a fordítást. Szerintem itt ez zárva lett volna. Ezek csak szobák? Fának tűnnek. Ó, emlék. Ezeket nem lehet kinyitni. Egyiket se. Akkor van a 7-es. Hát csak egy hiányzik. Jó, semmi. Mi lehet erre? Ó, arra lehet valamit csinálni, még nem tudjuk, hogy mit. Ha? Engedj már be. Ilyen mosó, konyhaszerű dolog. Emlék. Itt mostak. És ez... When you were sent to a lunatic Ez asylum, az. you lost the right to possess anything. Everything you arrived with was packed up and stored here, even the clothes you were wearing, in case you were released one day. But far too many never left. Meg kéne találni a sajátunkat? There must be a file with my name in the filing cabinet somewhere. Tehát most ezt az aktát keressük. Elnézést, de mi? Jó, hát biztos ezt valamiért lehet. Csak ír. Aha. Semmi. There must be a file with my name in the filing cabinet somewhere. Renének hívnak minket, nem? Dear Ez mother, az. please, I beg you, get me out of this place. I'm so frightened here. You were right. I know I was wrong. I understand. I'm so ashamed. If only you knew how much. Aha. But now I'll behave myself, I promise. Now things will be fine. I'll work hard. I'll be very good. Your daughter, Renee. Nincs kézbesítve. This letter. It was Renee's letter.
just as she wrote it back then, but it was never sent. Why? Miért Why nem? did this happen? I received your letter, Mom. You tell me to be patient and strong, while I only feel fear and pain. And you don't write to me anymore. Szerintem már If meghalt only addigra az these anyja. words could be my soul, I'd tell you what was happening to me. The kids want to kill me. They all look the other way and tell me what to do. I don't understand. She helps me, but what have they done to her? Can you tell me? Will you help me? Renee. Nincs kézbesítve. Ó, még mindig van. Sincs kézbesítve. Montefoscoli, July 7th, 1940. My dear daughter, Akkor írt még az I have anyja. received no news from you. You have not contacted me in months. I'm Az sorry orvosok that I nem don't have the money küldték to el. come and visit you. Se az anyjáit, se az övét. Do you remember Mr. Onofrio? He'll soon be in Volterra for business. I've asked him if he would be kind enough to ask the director for some news about you. I hope he'll bring me some good news when he returns. But please write to me. I know that I was strict with you. You have to forgive me. I didn't think. I've given Mr. Onofrio a new doll for you. You told me that you lost yours, and I know you loved it so much. It's not as nice as your Charlotte, but I hope that it will comfort you nonetheless. Küldött egy babát nekünk. Keep your Azt se chin kaptuk up, meg. darling. Everything will be fine, you'll see. Mom. Yes. Ez sincs kézbesítve. Montefoscoli, October 12th, 1940. My dear daughter, I've written 2 letters to you and have received no reply. Every day, I'm anxiously waiting for a letter. Mr. Onofrio's back. He brought you the doll. Do you like it? He told me he was unable to speak to the director, but managed to see you. I pray for you every day. Even Don Gino said a prayer for you during Sunday Mass. Isn't that nice? I've made up my mind, Renee. I'm bringing you home. I've already written to the director. I told him that I'll take care of you. I'm not very well at the moment and can't work, but I'll get better soon, you'll see. And as soon as I can make the journey, I'll come and fetch you. I know you're suffering a lot, but please be strong, I beg you. Jó. Mom will come and fetch us, won't she? Mom is good, but she's not well. That's why Szerintem that nem. man came. She also sent us the doll. I could have played with it and talked to it while waiting for her to come, but Renee didn't bring it with her. Perhaps she's been abducted like all the others and is locked up here somewhere. Jó. Tehát most Let's look for the second doll. It'll be among the bundles of the patient's belongings. tehát valahol ezekben a cuccokban lesz. Gondolom én. Lehet, hogy nem is itt van, hanem a izénél. Ennél a létrás résznél. Mindjárt megnézzük. Aha. Igen, ide tolta. Hoppá, abba a pillanatban. Now we can open the bundle on that table in front of the window. May the Lord guide your path and keep you from sin. Mom. Ezt az anyja küldte neki. Ez René. Cipő.
Hát nem tudom, itt a baba. De mondom, baba. You see? Mom was good. I was bad. Mom was worried about Renee and Charlotte. I abandoned Charlotte. We've abandoned her. Ez most menjünk el Charlotte-ért? Let's look for Charlotte. We have abandoned her. A Will második she still be emeleten van, where we ugye? abandoned her? Under the warm lights? Meg kell keresni. Az az egyik teremben lesz bent. Itt. Yes. Oh. Lenyugtatóznak? I didn't do anything. I just obeyed orders. I only obeyed orders. Charlotte has gone away. Mom will come and get us. She loves us, even though we're orders. Leave us alone. I didn't do anything. I only obeyed orders. Mom will come and get us now. I didn't do anything. I only obeyed orders. Even though we're bad. Mom won't leave us alone. I didn't do anything. Charlotte gone away. I only obeyed orders. Mom will come and get us now. She loves us, even though we're bad. I didn't do anything. I only obeyed orders. Oh. Oh. Azokat mi voltunk? Nem. Mi történik itt? Ó, szülés van szerintem. Szart csinálnak itt. Mit csinál? Berakták a szánkba valamit, hogy rá tudjunk harapni? Most csinál? Mit akar az ott megnyomni? Várjál, ez nem szülés. Ez elektrosokkos terápia. Ugye nem? Meg fogja nyomni. És ez bárki elhiszi amúgy, hogy ez használ, ez az elektrosokkos szar. Igen, itt volt a cucc, itt fektettek fel minket, itt volt az orvos. September 7th,
1938. The patient frequently indulges in recriminations expressed in an explosive tone of voice. This morning she threw away the milk, saying it was full of urine, spittle, and all kinds of other filth. Oh. Crazed, she hears voices that order her to do things. She says she heard children singing and that they were locked up in a school. January 20th, 1939. Introverted, dazed, cannot focus on anything. When questioned and stimulated, she starts crying and weeping. At other times, she laughs. June 1st. Apathetic. Eats very little. She refuses to be touched. Does not respond. Spends her time in the grounds. The cooks report that she sits on a bench in front of the kitchens. October 14th. Return of impulsive behavior. This morning she asked for 2 eggs to make zabayoni, but when she got them, she threw them up in the air. Excited, clamorous, slightly confused, takes her clothes off. December 8th. Tied to bed for 15 days. De meg van High-spirited, zavarodva. tends to make witty comments and use vulgar words. Laughs hysterically and pleasures herself. The nurses report that about 2 weeks ago she remained in the showers on her own and didn't want to leave. They said that when they took her away, she swore at them and then lashed out and bit them. 2 nurses had to be treated for their injuries. They've kept her tied to the bed since then. Transferred to the slightly agitated ward, from the care of Dr. B to the care of Dr. C. I was with Amara in the showers. My memories are terrifying. They're not real, are they? Húha! Ha ez van a jelentésben, akkor Amara nem valódi. Egy emlékek. De miért írták akkor azt? De milyen? De most eléggé meg vagyunk bolondulva. Ha valóban így gondolja. És ez a jó válasz. December 15th. Dr. C. Patient notes. The abnormality of her psychic state has induced her to lead a life which is irregular and tends towards delinquency. Of fickle and flighty character, she regularly discards her household duties and engages in occasional prostitution. Jézusom. Prostitution? No one would have ever believed a lunatic, let alone a lunatic who lives in the worst sort of sin. Could such a person ever have been subject to sexual violence? Certainly not. Her mental deficiency makes her deaf to the reprimands of her family. She has shown suicidal tendencies. She was brought to the ward yesterday, agitated and hysterical. Treated with cardiazol, 2 injections a week for 5 weeks. The therapies removed the light for a while, but also all her will, desire, and hope. Legfontosabb dolog az volt, hogy lecsendesítve tartsanak minket. Már eleve többes számba beszél. Bizonyos mértékig igyekeztek, hogy jobban él... Nem, ez biztos, hogy a terapia szörnyű és fájdalmas volt, de ez volt az egyetlen kezelés, ami létezett. Talán. June 2nd. After a long period of calm and improvement, the patient is very agitated today and vehemently refuses to submit to a gynecological examination. She swears and curses those helping her, flailing her arms and hitting them. According to reports by Dr. B, the patient has been subjected to periodic checkups since she had a spontaneous abortion about 2 years ago in her 3rd month of pregnancy. Conception occurred after she had sexual intercourse with a stranger who sneaked into the hospital grounds. Belopózott valaki a Details kórház are contained területére. in the charges filed at police headquarters in Volterra.
a copy of which is attached to these clinical notes. ES therapy. Elektrosok terápia, mondtam én. That's how the reality is concealed. It has all been planned very carefully. Talán nem Renére utal ez, legalábbis nem arra, hát pedig biztos igen, mindent jól megterveztek az intézménynek, meg kellett védeni eset. Miért? Ezt nem teljesen értem, hogy... Véges? Igen, úgy tűnik ez a jó válasz. June 13th. The nurses report that she descended into a state of great mental confusion after receiving her mother's letter. She threw her soup over another inmate because she was very anxious, and then punched a nurse. Impulsive, flails about her. She rails against the doctor in vulgar terms while he is examining her, lashes out and spits. Az igen, jó, hogy a borult Block all magától. correspondence to give the patient no further reason to become agitated. Tehát ezért tartották vissza a August leveleket. 20th, tied to bed. The nurses report that the patient is extremely agitated after the visit of a relative or family friend. 2 days later, she is still shouting all the time that he commands her, that she must obey and harm herself, and that she is not Charlotte. All visits forbidden, constrained to bed, and intensification of ES therapy until we achieve results. No contact with the outside. That way nobody knew what was happening within these walls. Hát ez nem, az itt lévő emberek többében nem számítottak emberi lénynek társadalom. Ez nem igaz, nem emlékszem, hogy mi történt, amikor a leveleket ezt a ítékez. Isten tudja, hogy mennyi szenvedést kíméltek meg téged. Talán a C. Nem biztos. March 3rd. Alert. Correct De ahogy attitude. látom, Replies úgy when van questioned. skriptelt a történet, The tehát nurses report that the nem igazán patient van is calm. választási She washes lehetőség. and looks after herself. She affirms the existence of a certain Amara. She says that Amara is a patient who disappeared when she was moved to this ward. No confirmation. Probably Amarát a itt nem is regressive ismerik. hallucination. Evaluate transfer. Did I imagine Amara? That's not possible. She was there. I know she was there. I feel it. She must have left some traces of her presence. Amarát kitaláltuk volna. We can look for her things in the storeroom containing the bundles of the patient's belongings on the upper floor. Nézzünk szét akkor ott, ahol a cuccokat tárolták. Tehát menjek vissza a másik oldalra. De mit keresek ott? Várjál, vagy az irányába? Mert ugye itt el lehetett fordulni balra, ugye? Ez itt. Itt erre nem voltunk. Hát... Erre nem is lehet jönni, mert be van omolva. Nem hiszem, hogy lenne keresni valónk. Azokat már néztük, akkor mégiscsak őszébe kell. Ezek megint nem azok, ugye ez a mosókonyha. Gondolom én, hogy akkor itt nézzek szét. These are Amara's things, I'm certain. Ezek az Amarának a cuccai. Amara, there she is. She existed. She really did exist. There she is, my friend. Hogy nem kitalálta Amarát. Here we are together.
How could I have imagined for a single moment that she never existed? Mi van, ha a testvére? March 12th, 1938. The young girl Renee arrived today. Poor thing, she was terrorized. You see, she remembers the first time we met. I talked to her mother, the dear lady, and she expressed her fears to me, and I promised I'd keep an eye on her daughter. The lady told me her daughter's doll had been taken away, and this worried her, because when she becomes depressed, as she is now, Renee barricades herself in her room and can't communicate. The doll becomes her voice, eyes, and ears. Aha. Dr. B said I'll soon get out of here. I'm sorry. I'm so sad to leave Renee. I won't be able to protect her anymore. My poor friend. She was hoping to be able to get out of here, but nobody ever leaves this place. Akkor hogy That hagytuk poor el? girl is really ill. I am the only one she ever speaks to. I told her I was leaving and she stared at me, saying that I would never leave. It was quite unnerving, and then she started to cry. I felt like crying too. She didn't say anything else. What worries me is that I'm sure that terrible man is watching her. He was the one who brought her here, and of all the good people, why did it have to be him? She knew. I told her everything. She knew about that man. That's why they wanted to make her disappear from my life. But I instructed a nurse friend of mine to keep an eye on her, and I'm sure she will, because she's a good woman. Her friend the nurse, I vaguely remember. She worked on this ward. Tehát? Let's look for signs of the nurse in the nurse's room on the upper floor. Nővérszoba. Oh. She worked mostly in the Maragliano pavilion. Let's get out of here and find that pavilion. Renee was alone here. Charlotte had abandoned her. And without Charlotte, Renee couldn't communicate with the outside world. Mother knew that. Tehát most menjek és keressem meg Charlotte-ot? Megint estelik, hogy mi a fene van itt. Ja, nagy valószínűséggel. The heck? Maragliano, egy különálló épület. Kövessük az útjelző táblákat. Maragliano. Várjál. Hol lehet kimenni? Főbejárat. Erre nem igazán mehetek ki. Valahol ide hátra ki lehet vajon menni? Jó. Azt mondja, hogy a Maraglianót keressük. Ami igazából fogalmam sincs arról, hogy merre van. Jó, kövessük az útjelző táblákat. Az addig... Ah. Igen, ez itt ez a konyha rész. Felé vezet. Az egy különálló épület. Akkor az vajon hol lehet? Hát leülni nem lehet, úgy tűnik ezzel. Itt van a konyha rész, és tudtunk ugye bejönni. Ez itt az üvegház. Az a baj, nem látok táblát.
Erre én nem jöttem a múltkor, ugye? Mert én bejöttem. Tehát oda be lehet menni. Erre nem tudok eljönni. Ez zárva van, vagy csak csukva? Csak csukva. Ez a konyha. Ugye ezen a folyosó végén... Útjelző táblák... De milyen útjelző táblákat kövessek? Ez a főbejárat. Valamiért ezt ki lehet nyitni. Jó. Tehát, ha egy külön épületet keresünk... Ez mi? Leginkább semmi. Ha egy külön épületet keressünk hozzá táblát. Maragliano. Itt van, ez erre mutat. Akkor erre megyünk. Itt ki tudtam volna jönni. Ebbe az irányba kell jönni. De így már elhagytuk az intézetet. Az lezártnak tűnik, úgyhogy szerintem... nem, ez még mindig az intézet. Ez a része lesz neki. Itt pedig be kéne mennem valahol. Megnézzük ezt az oldalt. És le van zárva eléggé. Itt is fel van állványozva, valószínűleg javították. El se lehet menni ebbe az irányba. Ne is próbálkozzunk? Hát szerintem nagyon ne. Ez itt. Nem, pedig azt hittem, hogy le lehet menni arra. Akkor arra megyünk. Ez lesz talán? Maragliano. Ez az. Bicikli. Emlék. She's kind to everyone, even me. I felt a little better when I saw her. The sick children laughed and played with her. Aha, itt Not játszották even they neki. could frighten me. Don't annoy Renee. She's a princess here. Didn't you know? She told stories. She said there was a war out there. But they stared at me and frightened me. They would come to look for me in the evening, and then no one would have protected me. Not even you, Charlotte. Am I right? Meg akarták ölni, vagy mi a fene? Na jó. Az a kocsi? Hogy kerül ide egy kocsi? Jó, nézzük meg ezt az épületet, csak be lehet menni, nem? Hát, vagy legalábbis nem erről. Van egy pad. De az is lehet, hogy ennyi az egész itt. Lehet, hogy csak ez az emlék miatt jöttünk el ide.
Az épület meg lehet, hogy nincs is megcsinálva belülről, ugye? Hát, szerintem lehet, hogy nagy valószínűséggel nincs is megcsinálva. Megnézem itt ezt az oldalt, de szerintem az is ugyanaz, jó. Azt mondja, Let's follow the hearse until we reach the graveyard. temetőbe megyünk. A halottas kocsi pedig erre ment. Akkor az lesz jobb oldalt? Mert ugye erre le volt zárva az út. Ez még mindig le van zárva. Temetőt keresünk, de hogy érjük el a temetőt? Nem az. Várjál. Az a tábla? A kocsi egyértelműen jött ebbe az irányba. Egyértelműen innen jött arra. Viszont mi van, hogyha ebbe az irányba kéne mennem? Mert erre lehet jönni. És mi van, hogyha itt van egy szakasz, ami elvisz a lezárt útnak a nem tudom, másik oldalára. Ez nem temető. És ez sem. Jó. Keressük a halottas kocsit, hát megpróbálom ugyanazt az útvonalat leírni. Ugye itt álltunk, és a halottas kocsi egyértelműen jött ebbe az irányba. Innen viszont nem tudom, hogy melyik irányba ment. Így nem valószínű a jobb oldali irány. Tekintve, hogy az le van zárva. Ide be lehet jönni. Várj. Irányba lehet itt temető. Ez itt bőven le van zárva. Hol lehet itt temető? Mégis eljöhetett erre is a halottas kocsi. Mármint nyilván nem így udvaron belül, hanem kívül. Viszont akkor így nem tudok kimenni. Ezen az oldalt, mert ugye ez le van zárva, de... És fel kell mennem keresztül a konyhán ki a főbejáraton. Ezt akkor majd lesz valahogy. Más utat nem tudok. Jó, hát erre nem lehet, jó, akkor megyek itt. Biztos lehet. Így van, itt kimegyünk, és... Most várjál. Itt nincs egy lépcső.
egy ilyen nagy teraszféle dolog, de... Hát a lépcső az még messzebb van. Az itt van. Ez itt meg mi? Cellar. Itt volt valaki. Miért volt itt valaki? Érdekes. Jó, itt most kijöttünk, és akkor elvileg mi van akkor, hogyha erre jött a kocsi. Most követjük ezt az útvonalat, hát hogyha ez elvezet minket a temetőhöz. Mert ez így most konkrétan a játéknak az induló része. Miért hallok itt hangot? Már madárhangot. Ugye egyre erősödik. Nézzünk már be ide, hogy mi van, hogyha most kell ide bejönni. Hát... úgy tűnik. Hol lehet? Én mindig azt írja, hogy kövessem a halottas kocsit, de hát kurvára nem is látom azt a halottas kocsit egyrészt. Másrészt nem tudom, hogy merre mehetett. Visszajöttem egészen ebbe az irányba. Campo Santo, az apa az irányban van. Tehát a kápolnához megyünk. Akkor elvileg szerintem jó irányba jövök. Temető. Miért lehet arra menni? Hol kell itt bemenni? Ja, megnézem itt az épületet. Hát... igazán mondhatom azt, hogy van bármi is. Nem erre kell bemenni. Ott a bejárat, jó? Megvan. Tehát itt a bejárat. És... menjek a halottas kocsihoz?
Menjek be? Charlotte. There's Charlotte. My voice, my eyes, my ears, my very soul. Let's go and play together again. Mégpedig. Ó. Értem.